Na jó van, jó lesz ez így. Még a fényeket bekapcsolom. Tiszta por, de mindegy, most ezzel nem foglalkozom. Ellenállok annak is, hogy dajcstomis poénokat nyomjak. Túlságosan alacsonyan lógó gyümölcs lenne. Fú, őszinte leszek, baromira izgulok, de azzal nyugtatom magam, hogy mindenből fáj az első, mindenből szar az első, aztán szépen lassan megszokja az ember, beleszokik, belejön, aztán csak jobb lesz, nem? Azt olvastam, hogy vannak ilyen trükkök, hogy például ragasz a kamera elejére egy posztitet, rajzolj rá egy kedves, mosolygó fejet, képzeld azt, hogy az egyik haveroddal beszélgetsz, simán, spontán módon, vagy az egyik szeretteddel, az anyukáddal. Ja, amúgy ez tényleg nem rossz ötlet, én is ezt fogom csinálni. Ide képzelem anyukámat például. Már hallom is a hangján, ahogy mondja, hogy gyökér gyerek, miért csinálsz magadból hülyét? Álljál már le! Hú, de motivál. Jó lesz ez, jó lesz ez. Amúgy anyukám nem ilyen, meg nem akarom pont őt elidegeníteni, mert lehet, hogy ő lesz konkrétan az egyetlen nézőm. Még a végén ő is szétolt a komment szekcióban. Na jó, ennyi bemelegítésnek tényleg elég. Vágjunk bele, essünk túl rajta, aztán majd alakul. Üdvözlök mindenkit a... Egy nagyon kedves, örökzöld témával fogunk kezdeni. Megnézzük, hogy a lezüllesztett politikai kommunikációnak és a politikai marketing dark magic eszköztárának milyen rövidebb és hosszabb távú hatása van az emberek gondolkodására és cselekedeteire nézve. Ki is száradtam már ennyitől. Lett volna amúgy pár száz évünk arra, hogy kialakuljon egyéni és társadalmi szinten is ezekkel szemben egyfajta nyáimmunitás, de úgy néz ki, hogy két kézzel beszopjuk ezeket újra meg újra, úgy látszik, hogy tök hatékonyak, ezért a politikusaink előszeretettel alkalmazzák ezeket rajtunk. Lehet, hogy azt hiszed, hogy téged ez nem érint, tök jó a mentális pajzsod, de az a helyzet, hogy mindenki szem a láncban, te is, a szomszéd néni is, a nagymamád is, meg én is. Együtt főznek minket ebben a forró, rotyogó üstben. Ami tök gáz szerintem, hogy éveken át tanulunk történelmet az iskolában. Belénk verik azt a sok, nagyon fontos lexikális tudást, az évszámokat, a neveket, és úgy néz ki, hogy ezt a teoretikus tudást se egyéni, se társadalmi szinten nem tudjuk cselekvéssé, aktív magatartássá formálni. Ja, és amúgy szerintem feleslegesen áltatjátok magatokat, ezek a manipulációs technikák akkor is itt maradnak velünk hosszú-hosszú évekig még, hogyha esetleg jövőre rendszerváltás lenne. Kitesztelték már a magyarokon a politikusok, hogy ezek az eszközök jól működnek, két kézzel kajáljuk ezt a sok szart, és az embereket ezekkel agyatlan szavazógépekké lehet alakítani. Szóval simán benne van a pakliban, hogy a történelem futószalagán egymás után fognak majd jönni az új Viktorok, I am Malenia, Blade of Miquella. Akik a tudatunkra pályáznak, megpróbálnak minket maximálisan kontrollálni, egészen addig, ameddig azt nem látják, hogy ezekkel a technikákkal, ezekkel a manipulációs eszközökkel inkább szavazatokat veszítenek. És ott van ez a pszichológiai jelenség is, hogy egyre brutálisabb kommunikációs eszközöket kell alkalmazni, mert átalakult az emberek figyelme, egyre kevésbé tudnak figyelni. And of course in Canada the whole thing's flip-flop. Az inger küszöb totál kitolódott, és ezek a pszichológiai, társadalmi, politikai jelenségek összefonódnak és erősítik egymást. És egyre mélyebbre züllesztik a közbeszédet. A toxikus narratívák alattomosan bekúsznak a mindennapjainkba, behálózzák a teljes személyiségünket, meghatározzák azt, ahogyan gondolkozunk a világról, saját magunkról, a fele barátainkról, ahogyan kezeljük a konfliktusos helyzeteket. Szóval résen kell lennünk, mert a politikai marketing már jóval többről szól, mint hogy kire szavazzunk. A gondolatainkat és az érzelmeinket is megpróbálják kontrollálni. Nézzük meg, hogy mik azok a politikai marketing technikák és manipulációs eszközök, amik szerintem a legjobban elrohasztják az emberek agyát. Az első, az egyik legkedveltebb technika a politikusok által, a félelemkeltés. Az embereknek ezt a legalul lévő, legmélyebb, legerősebb ösztönökből fakadó igényét vagy életösztönét támadják meg. Ez pedig a fizikai biztonság.
És ha el tudja hitetni egy kormány, vagy egy ilyen harmadik világbeli erő az ellenfeléről, hogy valójában ezen a szinten kell félni az ellenzéktől, mert ez a fizikai biztonságot is veszélyezteti már, akkor jó eséllyel pályázhat arra, hogy mindenfajta kormányzati teljesítménytől függetlenül a rend iránti vágy miatt odafordulnak az emberek. Hát erre most könnyen mondhatod, hogy persze a vak is látja, hogy ez a társadalom évek óta bele van konzerválva ebbe a konstans félelembe. De ez jóval több amúgy, mint egy geci politikai marketing eszköz. Inkább egy pszichológiai csonkolás. A folyamatos félelemben az ember fokozatosan leépül értelmileg és érzelmileg is. Évek óta abban a dilemmában vagyunk tartva, hogy megölnek, megerőszakolnak, meg kifosztanak minket, és Viktor az egyetlen, aki meg tud minket védeni. Szavazz a Fideszre, vagy meghalsz. És ami a legszomorúbb, hogy ezt egy olyan országon alkalmazzák, ahol a mentális egészség kurva szar állapotban van. Ez nem csak egy geci politikai kommunikációs technika, mert súlyos mentális betegségeket is triggerelhet, hogyha az embernek van erre hajlamosító tényezője. Találtam egy releváns pszichológiai kutatást is ezzel kapcsolatban, ami azt mondja, hogy a magyar lakosság kb. 20%-a él szorongásban vagy depresszióban, és ezek a számok valószínűleg a valóságban még szarabbak, mivel ezek a kutatások nagyrészt önbevalláson alapulnak, ami torzítja az eredményeket, mert az emberek tabusítják ezeket a témákat, félnek a stigmatizációtól. Frankon beáll a hátam, megmérgez ez a téma. Nézzük a másodikat, ami a polarizált gondolkodás. Ha nem állsz mellettem, az ellenségem vagy. Csak egy szit tárgyal végletekben. A politikai kommunikáció a leegyszerűsítés fekete mágiája. Két jól külön határolható oldalt rajzol ki, mi és ők, jók és rosszak, hős, magyarok és hazaárulók. A csoporthoz való tartozás igénye az ember természetes törzsi reflexéből ered, ami a túlélést szolgálta egykor, és ami miatt ez brutál hatékony, hogy a csoporthoz tartozás élménye az nagyon könnyen az identitásod részévé tud válni. Tehát, hogyha a csoportod nézeteit támadják, akkor nagyon könnyen úgy tudod érezni, hogy téged személyedben bántanak. Ezért van az, hogy az emberek ilyenkor érzelmileg felfűtött állapotban az ideológiát védik, ahelyett, hogy a tényeket vizsgálnák meg. Eljöttünk, te ököl, barom, te! Hogy rohadj meg a kurványának! A valóság megismerése nyilván egy komplex mentális folyamatot igényelne, és ezeket a bináris történeteket edukációs státusztól függetlenül mindenki könnyen be tudja fogadni, és ezért is használja előszeretettel a politika. Ja, és ez a kognitív, kényelem baromi csábító tud lenni, mert leveszi rólunk a gondolkodás felelősségét és terhét. Hosszú távon viszont ez a technika beszűkíti az emberek látásmódját. Szorosan kapcsolódik az előzőhöz, mivel hogyha az ember folyamatosan félelemben él, úgy érzi, hogy a világ kaotikus, érthetetlen, fenyegető, akkor az agya automatikusan a biztonságot keresi, és már nincsen pszichés energiatartaléka arra, hogy a komplexitással foglalkozzon. Én boldog vagyok, mert Orbán Viktor azt mondta. Jól mondta. Ebben a bináris valóságban nincs hely a kételkedésnek, nincs hely a kritikus gondolkodásnak, nincsenek benne olyan mondatok, amik azzal kezdődnek, hogy attól függ, lehet, hogy vizsgáljuk meg a másik oldalát is. Az agy a folyamatos félelem állapotában ki van éheztetve, éhezik a biztonságra, és ezek az előre legyártott bináris narratívák nagyon könnyen vissza tudják adni az emberek kontrollérzetét. Megnézed a híradót az M1-en, pár perc alatt már tudod is, hogy ki a jó, meg ki a rossz, megnyugszol, hogy nem vagy egyedül a káoszban, és hátra tudsz dőlni azzal a kényelmes gondolattal, hogy Viktor megvéd. És amúgy azért veszélyes, hogyha ebbe beleszoktatják a társadalmat, mert így hosszabb távon eltűnik a kíváncsiság, a kritikai gondolkodás és a komplexitásra való igény. Ebben a tudatállapotban már nagyon nehéz önállóan gondolkodni, az agy ki van éheztetve ezekre a junk food-szerű narratívákra, két végletben látja csak a világot. Az ideológiai reflexek ránganak. Szóval a felbújtás, a polarizált gondolkodásra az nem csupán egy politikai, kommunikációs eszköz, hanem szellemi sorvadás. Az irónia az egészben, hogy azt hisszük ilyenkor, hogy az igazság harcosai vagyunk, közben pedig csak ezeknek az egybites, leegyszerűsített világképeknek a rabjai leszünk, visszaböfögjük ezeket a narratívákat, és úgy látjuk a világot, mint jó és rossz folyamatos harca.
És ha olyan csoportokkal, emberekkel találkozunk, akik másképp látják a világot, akkor nem egyszerűen csak úgy érzékeli őket az agy, hogy hát ja, ők a másképp gondolkozók, hanem fenyegetésként, ellenségként látjuk őket, akik az életünkre törnek. És itt térjünk is át a következő pontra, ami szorosan összekapcsolódik az előző kettővel. Ez a dehumanizáció. Jön a húsvéti nagy takarítás. Átteleltek a poloskák. Mindenki, aki nem a mi csoportunkhoz tartozik. Amikor a hatalom bizonyos csoportokra vagy emberekre elkezd használni ilyen metaforákat, ilyen szavakat, mint a patkányok, poloskák, férgek, akkor az nem pusztán geciség. De az is persze. Ezt is tudományos kutatások bizonyítják, hogy amikor ilyen fogalmakat kezdünk másokra használni, akkor az agy hozzászokik a gondolathoz, hogy ők tényleg nem emberek, eltaposható rovarok. Szóval ezek tényleg nem ártalmatlan szófordulatok, mert csökken azoknak a területeknek az aktivitása, amik az empátiáért felelősek. És így lebomlanak a morális gátak is. Hogyha már a másikat nem emberként látjuk, tulajdonképpen nem kell szembenéznünk a morális felelősséggel és a bűntudattal sem. Ez is egy alattomos technika, ami fokozatosan elkezd beszivárogni a gondolkodásunkba, és torzítja a cselekedeteinket és az ítélő képességünket is. Cinikusan, kegyetlenül és könyörtelenül kezdünk el viselkedni azokkal az emberekkel, embercsoportokkal, akik nem értenek velünk egyet. Ha a másik nem ember, akkor ugye nem kell rosszul éreznünk magunkat, hogyha gyűlöljük, hogyha verbálisan vagy fizikailag abuzáljuk és kirekesztjük a társadalomból. Inkább hősök leszünk, nem? Hiszen csak megvédtük a hazát, az éléskamránkat, az undorító kis patkányoktól. Hogy egy mondatot mondjak, ha már szókinomondó vagyok, sok a patkány Magyarországon. Ha már a patkány téma felhúzódott itt Budapesten, és nem csak Budapesten. Jó, és ennek nem mi csak... az áthallása? Az irónia az egészben, hogy ezzel nem csupán azokkal baszunk ki, akikkel szemben alkalmazzuk, hanem magunkkal is. Mert morális értelemben ezzel egy jókora darabot kiszakítunk saját magunkból is, és megfosztjuk saját magunkat azoktól a tulajdonságoktól, amik emberré tesznek minket. Ilyen hülyeségektől, mint az empátia, együttérzés, nyitottság, érzékenység és kíváncsiság. Tehát a végén már nem csak a másikat nem látjuk embernek, hanem mi magunk se leszünk emberek. A szó morális értelmében. Következő pont, a negyedik, a morális érzelmek felkorbácsolása. A politika nem csupán a félelmeinkre próbál játszani, nem csupán a tudatunkat próbálja megkontrollálni, hanem a lelkiismeretünket is. You are not machines, you are not cattle, you are men. You have the love of humanity in your hearts. You don't hate, only the unloved hate. The unloved and the unnatural. Azt látjuk, hogy a politikai kommunikáció az nem racionális elemekből próbálja összeállítani a narratíváját, nem a tényekből építkezik, hanem azokat az érzelmeket próbálja meg megpiszkálni bennünk, amiket a legnehezebben kontrollálunk. Ilyen a szégyenérzet, a felháborodás, és persze az igazságérzetünk, ami a legfontosabb nekünk, magyaroknak. Ezeket hívják morális érzelmeknek. Ősiek, ösztönösek, és sokkal gyorsabban lehet ezeket mozgósítani, mint a racionális, higgadt, logikus gondolkodást. A fasznak se kellenek ezek a hülyeségek. Fúj! A politika szándékosan jól megkomponáltan morális alapokat bombázza meg. Rajtuk a skarlátbetű, sorsuk a szégyen és a megvetés. Ha van igazság, már pedig van, akkor a pokolban külön bugyor várja őket. Ezekkel nagyon hatékonyan fel lehet korbácsolni a hűséget, és gyűlöletet lehet szítani a másik csoporttal szemben. És pont ezért kurva veszélyesek. Hogyha folyamatosan ezeken keresztül kommunikálnak velünk, akkor az agyunk fokozatosan átáll egy ilyen érzelmileg fűtött, impulzív, könnyen manipulálható üzemmódba. Minden egyes eseményről azonnal meg akarjuk mondani harciasan, kakaskodva, érzelmileg fűtve, hogy az jó-e vagy rossz, anélkül, hogy kialakulna bennünk egy igény, hogy alaposabban ismerjük meg a dolgokat, vizsgáljuk meg és kritikusan gondolkozzunk. Mert lehet, hogy nincs igazunk. Look, you stupid bastard, you've got no arms left. Yes, I have. Look, it's just a flesh wound. A düh, a harag, a megvetés tulajdonképpen blokkolja azokat az agyi területeket, amik azért felelősek, hogy racionálisan gondolkodjunk és mérlegeljünk, mielőtt kinyitjuk a szánkat. Ilyenkor az ősi túlélési reflexeink vesznek át minden irányítást. Ez a morális pánikban tartás
beszűkíti a kognitív teret. Elveszítjük az önreflexióra való igényünket, csökken az empátiánk is, hiszen a másik embert már dehumanizáltuk. És itt nem csak arról van szó, hogy a vitás helyzeteket ilyen erkölcsi csatatérként érzékeljük, hanem a másik ember, aki nem ért velünk egyet, vagy a másik csoport, az ellenség, aki az életünkre tör, és akitől meg kell védeni magunkat, a hazánkat, a családunkat, mert bántani akarnak minket. És ez oda vezet hosszabb távon, vagy hogyha jobban belegondolok, amúgy ez igazából már a jelenünk, hogy zsigerileg gyűlöljük egymást. Kialakul egy ilyen affektív polarizáció. És nem csak az ügyek mentén nem értünk egyet, hanem a másik emberben ellenséget látunk, aki el akar minket pusztítani. Ezért védekeznünk kell azzal, hogy el akarjuk őt pusztítani. Egyébként a morális érzelmeket hatékonyan csatasorba lehetne állítani a konstruktív társadalmi változások érdekében is, mivel ezekkel hatékonyan lehetne építeni a párbeszédet, a megértésre való törekvést, a nyitottságot és a társadalmi empátiát is. És erre a gyűlölködésre tulajdonképpen évek óta rá vagyunk kötve, mint az infúzióra, folyamatosan belénk van adagolva ez a méreg. Well, sometimes doctors make mistakes. És ez fokozatosan elsorvasztja azt a szellemi izmot is, ami azért lenne felelős, hogy különbséget tudjunk tenni aközött, hogy keressük az igazságot, nyitottan viszonyulunk a világ felé, vagy pedig csak agresszívan ütjük az asztalt, és idiótán szajkózzuk a saját igazunkat és nézőpontunkat, anélkül, hogy meghallgatnánk értően a másik embert. Következő, 5. a patologizálás. Ha egy pszichopata megtámadja a közösségemet, akkor a szóvivő dolga, hogy a közösséget megvédje. Így reagált Mencer Tamás, a Fidesz kommunikációs igazgatója azokra a kritikákra, amelyek a keddi Magyar Péterrel folytatott vitája után érték. Ha valakit olyan jelzőkkel írunk le, hogy őrült, mentális beteg, narcisztikus, pszichopata, akkor tulajdonképpen nem az érveit támadjuk a logika eszközeivel, hanem címkézzük és kirekesztjük a társadalomból, a normalitás világából. Ez lényegében szerintem egy ilyen etikai kivégzéssel ér fel. Amúgy a normalitás definíciójával való ilyen bűvészkedés, ez nem egy új eszköz, ezt is már évszázadok óta alkalmazza a hatalom. Tulajdonképpen ezzel azt tudják elérni, hogy az általuk veszélyesnek vagy károsnak vélt csoportokat kirekesszék a társadalom peremére. Ez is egy olyan mentális reflex, amit tudatosan próbálnak belénk nevelni, és hosszabb távon ez is szellemi lustasághoz és egy ilyen morális felsőbbrendűségérzethez vezet. Miért is kellene pazarolnod a drága mentális energiádat arra, hogy próbáld megérteni a másik ember véleményét, hogyha ő egy pszichopata, narcisztikus, poloska, fasz? Normális, Margit! Normális! Margit, na de normális! Ami szerintem rohadt nyomasztóvá teszi ezt a technikát, hogy ez már nem is egy ilyen politikai furkósbot, amivel politikusok ütik azokat az embereket, akik nem értenek velük egyet, meghatározza a hétköznapi kommunikációnkat is. Hát most az a trend, hogy mindenki narcisztikus, aki nem ért velünk egyet, vagy másképp éli az életét, mint amit mi helyesnek tartunk. Így nem kell érvelni, nem kell a megértésre törekednünk, elég rámondani a másik emberre azt, hogy ez beteg, anélkül, hogy arra törekednénk, hogy megértsük a belső kozmoszát. Amúgy ezzel végső soron saját magunkkal baszunk ki. Aki minden egyes ellentmondást patológiásként lát, az végül belefagy a saját valóságába, már nem érinti meg semmi, nem akar semmit megérteni, és tulajdonképpen a szellemi mozgása megdermed. Következő, a 6., szintén egy közkedvelt technika, a bűnbakképzés. A bűnbakképzés tulajdonképpen a kollektív terápia paródiája. Elég rámutatnunk más embercsoportokra, más emberekre, és azt mondanunk, hogy hát miattuk szar az életünk, mi nem tehetünk semmit ez ellen. Maximum azt, hogy Viktorra szavazunk, nem?
A bűnbakképzés célja az, hogy a politikusok a társadalmi feszültséget és elégedetlenséget egy külső ellenségképbe csatornázzanak. És az emberek ne a belső problémájukkal, ne az ország problémáival foglalkozzanak, mint a gazdaság helyzete, rendszer problémák, vagy a korrupció, hanem hogy a pszichés energiájukat elpazarolják arra, hogy gyűlölköznek. És másra mutogatnak. Ez egy ilyen pszichés kifárasztás. Pedig ez a kollektív társadalmi szintű harag nem csak pusztítani, hanem építeni és tisztítani is tud, ha nem csatornázzák el mechanikusan, és nem pazaroljuk el minden fasságra. Ahol ezt újra meg újra beszopják az emberek, ott egy idő után kialakul egyfajta ilyen kollektív, tanult tehetetlenség. Hát ugye, hogyha mindig más a hibás, akkor mi mindig áldozatok maradhatunk, és tulajdonképpen nincs is felelősségünk a saját életünk alakulása felett. Guys, I'm not ready to be an adult. És nem kell az ujjunkat sem mozdítanunk, nem kell döntenünk, nem kell kockáztatnunk, mert úgy is jön valaki mindig kívülről, aki szétbassza az életünket. Nagyon úgy néz ki, hogy ez az ország nem minél nagyobb felelősséget és szabadságot szeretne, hanem pusztán egy apafigurát, aki mindenki helyett gondolkodik, mindenki helyett harcol és megvéd minket. Nekünk egy Viktorra van szükségünk. Az a helyzet, hogy az ember nagyon könnyen bele tud kövülni ebbe a pszichés kéregbe. Hogyha szisztematikusan, módszeresen, rendszer-szinten beleszoktatnak minket abba, hogy folyton bűnbakot keressünk, akkor egy idő után elveszítjük azt az érzést, hogy tudjuk kontrollálni a saját életünk alakulását. És ez oda vezet tulajdonképpen, hogy megcsonkolják a cselekvőképességünket. A következő pont, a 7. és egyben az utolsó előtti, az összeesküvés narratívák, ami szintén sokatoknak ismerős lehet, mivel már évek óta abban a tudatban élünk, hogy jön Soros, jön Brüsszel, jönnek a gyíkemberek, és elbasszák az életünket. Soros György szerint ezt a kerítést le kell bontani, és további milliókat kell betelepíteni Afrikából és a Közel-Keletről. Ez veszélyes, ezért a Soros tervet meg kell akadályozni. Stop Soros! Készült Magyarország kormánya megbízásából. Ez a technika is az ember egyik organikus, ősi igényét használja ki, hogy nem szeretnénk magunkat hülyének érezni. Az ember természetes vágya, hogy megértse a világot, összefüggéseket és értelmet találjon benne. Csak hogy ugye a valóság az nagyon komplex, főleg a gazdasági és politikai. Az összeesküvés elméletek biztonságot adnak, azt a hamis érzetet keltik az emberekben, hogy megértették a világot komplexitásában, de közben kognitív szinten csak annyi történik, hogy egy bitesre leredukálták. És olyan információkat, adatokat kötnek össze egymással, amiknek nincs közük egymáshoz. Ok-okozati összefüggést látnak olyan dolgokban, amik között tulajdonképpen nincs összefüggés. I'm gonna have to go with no on that. I am not a lizard. Közepes és hosszabb távon ez megmérgezi a valóságérzékelő képességünket. A kritikai attitűd helyét átveszi egy ilyen megerősítési kényszer, tehát az ember nem az igazságot keresi többé, hanem csupán csak bizonyítékokat arra, hogy igaza volt. És ezek a mesterségesen megkreált mítoszok egy idő után életre kelnek, és totál leamortizálják az emberek gondolkodási képességét. Ez veszélyes. Az identitásunk ilyenkor felbomlik ezekben a tévképzetes, paranoid narratívákban, és roncsolódik a valóságérzékelő képességünk. Mivel ilyenkor sérül a bizalmunk a többi emberben, ez egyéni és társadalmi szinten is egy ilyen paranoid, izolált állapothoz tud vezetni. Te tartasz mindenkit egy agymosott zombinak, aki nem ért veled egyet, és így a valóság szépen lassan kirohad alólad. Na, erről ennyit. Oké, véghajrában vagyunk, köszi, hogy eddig kitartottatok, egyetlen egy pont maradt hátra. Végül, de nem utolsó sorban, jöjjön a 8., a valóság átkeretezése. Ma már a politika tulajdonképpen egy ilyen valósággyárként működik. All I'm offering is the truth, nothing more. Párhuzamos univerzumokat gyárt le, és ezzel az embereket egy ilyen kognitív csapdahálóban próbálja tartani. Üdvözlök mindenkit a posztigazság korában. Fú, de jó itt, bazd meg! És ez a technika, a valóság ilyen szintű agresszív átkeretezése nem pusztán hazugság, hanem szellemi vandalizmus.
Konkrétan epistemológiai krízist okoz. És ez ahhoz vezet, hogy a valóság, az igazság és a tények iránti bizalom és igény fokozatosan összeomlik. Nincs tény. Nincs tény. Hát ugye, hogyha elég sokszor hallod, hogy a valóság és a tények azok igazából csak nézőpont kérdései, akkor egy idő után el fogod veszíteni a kapcsolatodat a világgal. Végül már nem tudjuk, hogy miben bízhatunk, miben hihetünk, és azt sem fogjuk elhinni, amit a két szemünkkel látunk. És amikor már nincsen közös valóság, nincs mit megértenünk, nincs is miről vitatkoznunk, csak hitrendszerek csapnak össze egymással. És az a kurva nyomasztó, hogy a valóság válsága a következő években csak fokozódni fog. Ez már a jelenünk. Tehát az AI korában nem tudjuk megkülönböztetni azt, hogy mi az igaz, mi a hamis, de már egyre nehezebb ezeket a tartalmakat megkülönböztetni a valóságtól, és a következő években azért ez még profibb lesz. Az AI-t már használják a politikai kommunikációban is, valószínűleg ennek az ízére rákapnak, és ez is itt marad még velünk hosszú-hosszú évekig. És a pessimista forgatókönyv az, hogy végül már nagyon nehezen vagy egyáltalán nem fogjuk tudni megállapítani, hogy amit látunk, az igaz-e vagy hamis. Lehet, hogy én is egy AI generált tartalom vagyok. Bárcsak. Na jó, én ennyit szerettem volna egy kezdésnek. Köszi, hogyha végignéztétek, tényleg tök szuperek vagytok. Jó nyomasztó egyébként ez az egész ilyen politikai tudatipar, amivel kontrollálni szeretnének minket, de hogyha jobban érdekel valakit, akkor a leírásba bedobok pár tanulmányt, olvassatok utána, szerintem amúgy szuper izgalmas és fontos téma, hogy ezt reflexíven meg tudatosan kezeljük. Vigyázzatok magatokra, meg egymásra, a következő hónapokban fokozottan. Vigyázzatok a nagymamákra is, legyetek türelmesek, mert ők a legkiszolgáltatottabbak. Ha tetszett a videó, akkor iratkozzatok fel, nyomjatok egy lájkot, fú, de kibaszott furcsa ezt kimondani. Kommentben megírjátok le a véleményeteket, hogy mit gondoltok erről a témáról, mert érdekel, tényleg, még érdekel. Használjátok ki, hogyha több százezer feliratkozóm lesz, meg híres leszek, akkor már én is csak a kokainnal, meg a kurvákkal szeretnék foglalkozni.